Hány ügyfelet vesztettél el tegnap éjjel, amíg aludtál? Miközben te pihentél, a versenytársad AI asszisztense válaszolt a kérdésekre, ajánlatot adott és elvitte az üzletet. Emlékszel? Régen elég volt egy jó weboldal, aztán jött a Facebook meg az Instagram, és aki ott volt, az számított modernnek. Most pedig itt a harmadik lépcső, az AI chatbot. Aki ezt meglépi, nyer. Aki nem, lemarad. A vevők ma már azonnali választ akarnak, éjjel-nappal. Egy rossz élmény, és már váltanak. Ha te nem reagálsz azonnal, a konkurensed fog. Egy modern AI asszisztens nem egy sima chatbot. Magyarul beszél, érti, mit akar az ügyfél, és képes időpontot foglalni, ajánlatot küldeni, leadet gyűjteni, összekapcsolódik a webshopoddal, a naptáraddal, a CRM-eddel, és ha kell, átadja az ügyet embernek. Olyan, mintha lenne egy 0-24-ben dolgozó kollégád, aki sosem fárad el. Gyorsabb válaszidő, kevesebb panasz, több rendelés, költségcsökkenés, magasabb konverzió, elégedettebb ügyfelek. Ez nem hype, ez működő matek. Ha már van weboldalad és közösségi médiád, itt az idő a harmadik lépcsőre. Kattints, és mutatom, hogyan vezethetsz be AI asszisztenst a vállalkozásodba, egyszerűen, magyarul, és úgy, hogy az tényleg pénzt termeljen.